Üdvözlünk mindenkit, én Lakner Zoltán vagyok. Ez a podcast beszélgetés, amit most látnak, a Connect Europe Alapítvány, a Mérték Média Elemző Központ és a jelen együttműködésében jön létre, és az Európai Média Szabadság Törvényről és az ennek kapcsán készült magyarországi országjelentésről fogunk beszélgetni. Bodrogi Bea jogásszal, ügyvéddel, aki 3 magyarországi szerkesztőségnek is a jogi képviselője. Köszönöm, hogy itt vagy. Köszönöm a meghívást. Sok örülök, hogy beszélgethetünk, és Polyák Gáborral, jogásszal, médiakutatóval, egyetemi tanárral, aki ennek a magyar országjelentésnek az egyik szerzője. Szervusz, Gábor. Szervusz. És kezdjük is talán azzal, hogy mi is ez, amiről beszélgetünk. Ez az Európai Média Szabadság Törvény, amely augusztus 8-án, illetve szeptember 15-én lép, ha jól értem, több hullámban hatályba. Nem, a 8-a a vége. Az a vége? 8-a az a vége. Nem. Akkor mire ezt a beszélgetést látják a nézők, ez már hatályos. De talán fontos lenne arról beszélni, hogy egyrészt szóval mi ez, mi az, amit tartalmaz, miért jött ez egyáltalán létre, illetve majd arról, hogy ez milyen kötőerővel bír egy ilyen Európai Uniós jogszabály a tagállamok gyakorlatára nézve. Kezdtem, Gábor. Én tulajdonképpen elég pessimista voltam, amikor ez a folyamat beindult, és azt gondoltam, mikor történt? Ez és idén, nem, de hogy is, de tavaly, márciusban, tavasszal fogadták gyors nem lehet az Európai Unió. Igen. De hát előtte egyébként viszonylag gyorsan, tehát előtte kb. 1-1,5 év alatt lezongorázták az egész folyamatot. Ez egyébként az Európai Unió működésében gyorsnak számít. Nyilván benne volt a történetben, hogy éppen jöttek az európai parlamenti választások, új bizottság, és hát rizikós volt, hogy egy következő esetleg valóban a populista szélsőjobb pártokkal megerősödő parlament az mennyire viselné a szívén ezt a problémát, úgyhogy be akarták fejezni ezt a kérdést. Pedig nem nagyon volt támogatója ennek a jogszabálynak, hogy igazán nem szerették az nyugat-európai tagállamok, mert úgy érezték, hogy olyan problémákat szabályoz, amikkel nekik egyébként nincs gondjuk. Nyilván nem szerette Magyarország, meg nem szerették azok a pártok, akik a nyugat-európai országokban, vagy a más európai országokban ilyen populista szélső jobb oldalról hatalomra törnek, vagy éppen vannak, hiszen az ő mozgásterüket próbálja meg elsősorban visszavágni ez a jogszabály, és nem nagyon szerették maguk a piaci szereplők sem. Tehát még leginkább az újságírók részéről volt egy támogató hozzáállás, meg az Európai Parlament részéről. Tehát volt egy politikai akarat, hogy valamit kell kezdeni a média szabadsággal, hiszen 2010 óta gyakorlatilag állandóan téma, ugye elsősorban Magyarország miatt, de hát azért nem csak, ugye volt közben mégiscsak egy Kaczynszki-féle kormányzat Lengyelországban, Ficó sem mond és gondol szebbeket az újságírókról, sőt, hát egyébként a szavak szintjén sokkal durvább is tud lenni, mint Orbán Viktor. Úgyhogy 1000-féle oka van, de azért az biztos, hogy a magyar média viszonyoknak a drámai átalakulása 2010 után az egy nagyon komoly motiváció volt, és egy ponton kínossá vált, hogy mindig elmondja az Európai Unió, hogy minden rossz, semmi se jó, nagyon kéne, hogy változzanak a dolgok, de közben nem csinál semmit. És egy picit én azt gondolom, hogy most ezzel ezt a terhet levették a vállukról. Még tőled hadd kérdezem azt meg, hogy mennyire tartozik egyáltalán az unió hatókörébe az, hogy a média joggal, vagy bármilyen módon a média szabadsággal foglalkozzon. Ugye ez egy örök kérdés, azt hiszem az unió és a tagállamok viszonyában, hogy szuverenitás. Pontosan, hogyan osztjuk el a szuverenitást. Vagy uniós. Szóval, hogy mennyire magától értetődő, hogy van egy európai média szabadság, egyáltalán mint jogszabály, mint műfaj létrejön. Az első olyan európai bírósági döntés, ami azt mondta, hogy a médiát mint iparágat, mint szolgáltatásokat lehet európai szinten szabályozni, gyakorlatilag nem ez volt a direkt mondandója, de ez következett belőle, az 1974-es. Tehát azért az, hogy a médiával kapcsolatban az Európai Uniónak van mozgástere, az nagyon régóta tudott, hogy ez a mozgástér meddig terjed, abban megvan egy folyamatos harc tulajdonképpen a szabad áramlásával függ össze ez a megközelítés. Szolgáltatások szabad áramlásával, meg a termékek szabad áramlásával. Igen, tehát tulajdonképpen az Európai Unió Bírósága bevonta a médiát az ilyen klasszikus Európai Uniós alapszabadságok körébe, és onnantól kezdve nincs kérdés, miközben az Európai Unió alapító szerződései a médiát egyébként alig-alig említik a kultúra területén, amit meg viszont nem szabad szabályozni. Tehát ez egy ilyen folyamatos húzd meg, erezd meg játék, és nem Magyarország volt ebben a főjátékos, tehát nyilván még a 90-es
90-es években ebben semmilyen beleszólásunk nem volt. A nyugat-európai országok számára is ez egy szuverenitási kérdés volt, de azért nagyon sok minden történt. 89 óta van Európai Uniós televíziós irányelv, ami a 2007-2009 óta audiovizuális irányelv néven fut, de már a 90-es években, 97 óta vannak szabályok a közmédia finanszírozásával kapcsolatban, ami kifejezetten egy erősen szuverenitást érintő kérdés, de az egészen nyilvánvaló, hogy ez az új szabályozás, ez minden szempontból egy szintlépés. Nagyon sok olyan kérdés jelenik meg benne, ami nem gazdasági, az eddigieket rá lehetett húzni valamiféle gazdasági tevékenységhez való kötődésre, és ezt az magyar kormány egyébként észre is vette, és zajlik egy eljárás, ami éppen az egész szabályozásnak a jogalapját kérdőjelezi meg, és az Európai Unió Bírósága kénytelen foglalkozni a magyar kormány beadványával, ami 1000 ponton alapvetően vitatja azt, hogy az Európai Uniónak egyáltalán van lehetősége ilyen jogszabályt elfogadni. És ehhez kapcsolódva szerintem teljesen legitim ez a vita, hogy tagállami hatáskör vagy nem tagállami hatásköre a média pluralizmus és a média, az európai média szabályozásnak ez a szintje. Szóval, hogy ez számomra teljesen legitim, és látjuk egy szerves folyamatát, hogy ez a vita, a szakmai vita szerintem jó rész meg is történt azért ennek a szabályozásnak a elfogadásakor, vagy azt megelőzően, viszont nagyon sok jel meg azt mutatja, hogy pont a magyar állam pont azokat a részeit támadta meg a szabályozásnak, ami Magyarországon a legproblémásabb, de majd ebbe úgyis belemegyünk, tehát az állami hirdetések, szerkesztői szabadság, tehát pont azokat a részeit támadta meg a rendeletnek, ami itthon a fő probléma, és amiért valószínűleg, vagy azt gondolom, amiért ez a szabályozás létre is jött. Mint egy igazolva a jogalkotók szándéka, de azt hadd kérdezzem még meg tőled, hogy neked, mint gyakorló jogásznak, ügyvédnek, aki részt veszel sajtóval kapcsolatos számos jogi ügyben, mennyiben változtatja meg a gyakorlati munkádat, hogy van egy ilyen európai jogszabály, amelyet érvényre kell juttatni a tagállamokban, így Magyarországon is. Mennyire hivatkozható ez, vagy mennyire egy élő joganyag, amivel egy ügyvéd egy konkrét ügy kapcsán tud dolgozni, amire hivatkozni tud? Erre több válaszom is van. Mindenképpen egy élő joganyag, hiszen ez egy rendelet, amely közvetlenül alkalmazandó a magyar bíróságok előtt, és a magyar bíróságok hivatkozhatnak rá, vagy mi is hivatkozhatunk rá a sajtóképviselőiként. És van is erre példa egyébként, hogy már egy magyar bíró egy konkrét ügyben előzetes döntéshozatali eljárást kezdeményezett a rendelet kapcsán már, igen. Szóval mindenképpen izgatottan várom, hogy ezt hogyan tudjuk alkalmazni. Ezt tesztelni kell, nem tudok más jó szót erre használni, mert nagyon sok problémája van szerintem akadályozva vannak a független újságírók a munkájukban, és én azokat a pontokat próbálom megkeresni, amelyek majd felhívhatóak a legfőbb problémáknak a megtámadására. Másrészt annak ellenére, hogy a joggal foglalkozom és jogi ügyeket viszek, azt gondolom, hogy érdemes azért a jogra úgy tekinteni, mint egy eszközre, tehát nem ez a rendelet és nem a jog fogja alapjában megváltoztatni a médiarendszert, főleg egy olyan autoritár rendszerben, ahol a jogalkotás és ahol főleg a bírói ítéletek, a nemzetközi ítéleteknek a végrehajtásával is komoly problémák adódnak, tehát mindenképpen van egy szkeptikusabb, pessimistább énem is, kalapom is, de azt gondolom, hogy mindaddig, amíg van egy olyan rendelkezés ebben a szabályozásban, amit tudunk alkalmazni vagy hivatkozni, akkor azt csinálni kell, és eljárásokat kell indítani, vagy hivatkozni ezekre a szabályokra. És nagyon pozitív szerintem, hogy egy hazai bíró már ezt abszolút progresszíven elkezdte nézegetni, értelmezni, kipróbálni, függetlenül attól, hogy jó vagy nem jó, szerintem ez mindenképpen egy jó jel. Remélem, hogy nem fogja valamilyen retorzió érni. Korábban volt arra példa, hogy ilyen jogértelmezés kapcsán valakit hátrányért a bírói karból. Hát szerintem az, hogy volt korábban ilyen példa, az mindenképpen egy rossz ómen és egy rossz jel, és mindenképpen visszatartó erővel bír. Éppen ezért szerintem kifejezetten üdvözlendő, hogy egy bíró ezt meglépte, és szerintem egy jó példa, hogy ezt próbálni kell, alkalmazni kell,
tesztelni kell, nézni kell, azért nagyon sok kérdője van még a konkrét alkalmazásával, ennek a rendelet konkrét alkalmazás, vagy szabályainak az alkalmazásával kapcsolatban, szóval éppen majd a alkalmazással fogja megmutatni a hibákat, vagy mi az, ami működik, mi az, ami nem működik. A jelentés, ami készült annak kapcsán, hogy áll az ország ahhoz képest, amit tartalmaz ez az uniós jogszabály. Jól értem, egy ilyen előzetes állapotfelmérés, hogy a bevezetés napján mi a szituáció itt nálunk. Egyrészt kérlek, hogy foglald össze, de úgy, hogy szóval melyek azok a kulcsterületek, amelyeket azonosítottatok, mint problematikus, vagy potenciálisan problematikusak, illetve amelyek hát beavatkozást igényelnének a magyar államtól. Igen, ez egy nagyon érdekes helyzet, mert valóban egy európai rendeletről van szó, és ha ez egy nagyon letisztult szöveg lenne, és nem ment volna át azon a rövid, ám de nagyon intenzív alkufolyamaton, amin keresztül meg tudott születni, akkor valószínűleg kevesebb olyan kérdés merülne fel, hogy na de Magyarországon ezt hogy kell alkalmazni. Az a baj, hogy hiába rendelet, mégiscsak egy csomó olyan szabály van benne, ami valójában egy jogalkotói feladatot határoz meg. Tehát valamit muszáj tenni a magyar parlamentnek annak érdekében, hogy ez megvalósuljon, majd látunk erre példákat. És az Európai Bizottság az elmúlt hónapokban egy ilyen fitting check folyamatot végzett el a tagállamokban, amiről én nem találtam sajnos semmilyen nyilvános anyagot, hiába kerestem most az elmúlt napokban is újra, viszont egy magyarországi konferencián elhangzott a bizottságnak a érintett képviselője részéről, hogy hát a magyar kormánytól azt a választ kapták, ugye hát ez a fitting check is gyakorlatilag abból tud kiindulni, hogy leülnek a kormány megfelelő képviselőivel, és akkor megkérdezik, hogy ez hogy lesz, és azt a választ kapták, hogy itt minden rendben van. Itt nem kell semmilyen jogalkotással foglalkozni, ez egy felkészült, fit ország. Ezért a helyzet ennél egy picit bonyolultabb, és mi alapvetően mindig azokat a területeket emeljük ki, amik tényleg érdekesek nekünk. Nyilván az egyik az mindenképpen az újságírói mozgásteret érintő forrásvédelem, illetve az újságírók lehallgatásával kapcsolatos szabályok. Hát mivel tudjuk, hogy a Pegasus ügyben igazságügyi miniszteri, meg még az alatti szinten született meg az engedély arra vonatkozóan, hogy újságírókat, médiatulajdonosokat lehallgassanak, ezt a rendelet egyértelműen kizárja, itt egészen biztosan látunk egy hiányosságot. A másik kulcskérdés az a közszolgálati média, amiről egy nagyon rövid, de alapvetően mégiscsak fontos rendelkezést tartalmaz az európai szabályozás. Igazából beleszól abba, hogy hogyan kell megválasztani a közszolgálati média vezetőit, és egy olyan pályázatot vizionál, amiben egy nyílt, diszkriminációmentes, tisztességes eljárásban választják ki a jelentkezők közül alapvetően azt, hogy ki fogja vezetni a közszolgálati médiát. Magyarországon nincs pályáztatás, Magyarországon az MTVA vezérigazgatóját a médiatanács elnöke nevezi ki és hívja vissza bármikor a Duna Média szolgáltató. Ez egy komplikált rendszer, majd ha esetleg belemegyünk a részletekbe, akkor erről kicsit beszélhetünk. De a Duna Média szolgáltató esetében ugyan a döntést egy úgynevezett közszolgálati kuratórium hozza, amiben ülnek nagyon elenyésző kisebbségben ellenzék által delegált tagok is, de ide két olyan név érkezik, amiket a médiatanács határoz meg, és ebből a két névből választja ki a kuratórium, hogy ki lesz a Duna Média szolgáltató elnöke. Semmiféle pályázat, semmiféle nyilvánosság, semmiféle szakmai követelmény nincs, úgyhogy itt megint egy egészen világosan látható olyan helyzet van, ami nem felel meg ennek az elvárásnak. Aztán sajnos kicsit ilyen idő utáni, hogy egy nagyon jó szabályozás lenne a médiapiaci koncentrációnak a sokkal átláthatóbb, sokkal tisztább feltételek mentén történő korlátozására. Ha Magyarországon még ez érdekes lenne, ez nagyjából 2018-ra ugye a KESMA létrejöttével lezárult, azóta nem született a médiatanács részéről ilyen döntés. Ha az a szabály korábban megszületett volna, akkor a magyar médiapiac most egészen másképp néz neki, de nyilvánvalóan a médiapiaci koncentrációra vonatkozó szabályozás az megint csak a szavak szintjén sem felel meg annak, amit ma a médiatörvényben látunk, és végül az állami hirdetések kapcsán hát ez a magyar rendszer, ez egy önmagában is nagyon nehezen belátható, áthatható rendszer. Van ez a Nemzeti Kommunikációs Hivatal, aki mindenki helyett, nevében, mindenkinek a segítőjeként vesz részt az összes kommunikációs feladatnak a
állami pályáztatásában, és ebben nincsenek tisztázva, hogy milyen szempontok mentén kell ezeket a hirdetéseket elosztani, és semmiféle transzparencia nincs biztosítva. Ez megint csak szó szerint, vagy a legegyszerűbb olvasatban sem látható, tehát összehangoltság az európai meg a magyar jogi környezet között. Haladjunk visszafelé, szóval az állami hirdetéseket illetően azon gondolkoztam, a jelentést is olvasva, meg a saját kis életünket végig gondolva, hogy szóval igen, ez alapvetően torzítja nem csak ugye a hirdetési piac torzításáról van szó, hanem ugye a média finanszírozásáról, finanszírozhatóságáról, és ezáltal az információkhoz való hozzáférés esélyéről is szó van, de hogy vajon ez minden országban, európai országban ugyanannyira egy kulcskérdés? Az állami hirdetéseknek az elhelyezése, az azokhoz való piaci hozzáférés, szóval, hogy egyébként jó dolog, hogy ez ilyen mértékben meghatározza a magyar média viszonyoknak a finanszírozhatóságát, illetve hogy például azok a szerkesztőségek, amelyeket te képviselsz, vagy beszélhetek a saját szerkesztőségünk nevében, hát én biztos, hogy nem látnám szívesen a saját oldalainkon azokat a kormányhirdetéseket, amelyeket elhelyeznek, tehát hogy közben meg ugye az a szerkesztőségnek a beállítódásával, nem csak politikai beállítódásával, hanem egyszerűen az alkotmányossághoz, a jogállamhoz, a demokráciához való viszonyával is összefügg, hogy ezeket az egyre otthonbább kormánypárti üzeneteket hirdetések útján el akarja helyezni. Szóval hol van ennek az egész? Szerintem tehát az állami hirdetések nem ördögtől való műfaj. Nem csak ez. És a kormányzati üzeneteknek a elhelyezése a különböző sajtótermékeknek azért más, mert az célzottan egy kormányzati üzenetnek a terjesztéséről szól. Nyilván emögött is van pénz, de azért nem csak a kormány szervei és kormány tud állami hirdetéseket közzétenni, hanem állami vállalatok is, és azért abban nagyon sok van, és nem csak kormányzati üzenetekről beszélünk, hanem nagyon sok egyéb cégek, állami cégek. Igen. Tehát ez nem lenne alapjában ördögtől való. Szerintem itt az a fontos, hogy ennek az eljárása, módszeres, átlátható legyen, egyenlő, amit most az ENFA tulajdonképpen elvár a tagállamoktól. És az állami reklámhirdetések egyébként nem csak most került elő a bizottság és az Unió elé, azért itt ezt tudjuk, hogy ez egy olyan gazdasági szabály is irányítja az állami reklámköltések, vagy az állami pénzeknek az egyenlő elosztását, ami nem csak az ENFA szabályozás alá tartozik, hanem ez egy versenyjogi szabály is, tehát ez nem egy új dolog, amivel most szembesül mindenki, és amiben dönteni kell. Azt tudjuk, hogy már 2 panasz is érkezett a bizottsághoz konkrétan ezzel a témával kapcsolatban. Megint csak az állami reklám. Nem az ENFA, hanem a versenyjogi korlátozása az állami reklámköltéseknek. Úgyhogy ez egy nagyon régóta húzódó aktuális ügy, nem csak Magyarországot érinti, de ebbe Gábor cáfolj vagy erősíts meg kérlek, azért ez a mértékű egyoldalúság és az állami pénzeknek abszolút a kormányzati médiumok felé való elosztása, az szerintem eléggé egyedülálló a tagállamok között. Én nem tudok erről, talán Lengyelország volt még ezen a vonalon, de nem ennyire, mint Magyarország. Nem lehet hallani a nyugat-európai kollégáktól is, hogy Ausztriából, máshonnan is, hogy milyen fontos az államhirdetések szerepe a médiapiacon, de hát azért azt lássuk, hogy Magyarországon az állam olyan értelemben és olyan szinten a legnagyobb hirdető, hogy az azt követő, nem tudom, mondhatunk-e neveket, mondjuk 2 nagy multi, együttesen nem éri el azt a reklámköltést, amit a magyar állam elérhet. Erre semmiféle épeszű magyarázat nincs. Hát a magyar államnak nincsenek termékei, amiket el kell adnia. A magyar állam az közpénzen politikai propagandát folytat éjjel-nappal. Ez a propaganda finanszírozásnak az egyik eszköze. Ez a propaganda finanszírozás egyfelől, másfelől pedig ugye a propagandát terjesztő felületeknek a fenntartását is nagyon ügyesen szolgálja, hiszen ez a döbbenetes mennyiségű, pontos számokat nem tudunk, de ez mindenféle kockázat nélkül kimondható, hogy ez évente bőven 100 milliárd környéki összeg, ugye amellett még ott van most már 160 milliárdért a közmédia,
Tehát elképesztően sokat költünk pusztán ennek a kommunikációs gépezetnek a fenntartására. Egy harmadával meg lehetne emelni a családi pótlékot például. Most ez jut eszembe viszonyításként. Igen. Tehát azért ezzel nagyon sok mindent lehetne csinálni. Na szóval ennek a döbbenetes összegnek valóban a 90%-a körülbelül ott landol, ahol biztosan lehet tudni, hogy ott a kormány üzeneteit nem fogják megkérdőjelezni, és mindenféle gondolkodás nélkül fogják továbbítani. Tehát ez egy számos területen piactorzító beavatkozás a médiapiacon, a reklámpiacon, a médiaügynökségi piacon. Hát ugye Balási Gyula neve azért elég sokat forog, aki egyébként nem egy látható figura, miközben ennek az egész propaganda gépezetnek a legnagyobb haszonélvezője. És én azt gondoltam őszintén, ez már az első beadvány, ezt a Mérték adta be, arról tudhatjuk, a Mérték, a Klubrádió és Jávor Benedek akkor még európai parlamenti képviselőként, ez 19-ben került az Európai Bizottság elé. Nem. Benedek képviselő volt, igen. És hát túl vagyunk már több körön, kaptunk már 2 előzetes állásfoglalást vagy döntést, és ezek mindegyik elutasító. És hát annál, tehát egyrészt azt látni, hogy van egy teljesen nyilvánvaló piactorzítás, ami ráadásul a médiaszabadság szempontjából egy tragédia, és másfelől meg lesöpri az Európai Bizottság úgy, hogy közben mindenféle tagállam, vagy mi ez a Rule of Law Report, tehát jogállamisági jelentésben, meg az összes felszólásában a bizottságnak mindig arról panaszkodik, hogy mekkora bajok vannak a magyar médiával. Oda tesszük eléjük az adatokat, és ilyen túlóvatoskodó, túlgondolkodó, egészen kifacsart érvekkel eddig lesöpörték, és azt gondolom, hogy miután most megkaptuk az ENFA-t, ami egyébként kevesebbet tud, mint a versenyjog, mint az állami támogatások joga, sokkal kevesebbet tud annál. Ez megint egy kicsit ilyen széttárom a karomat, az Európai Bizottság mondhatja, hogy ők most már ideadták az eszközt, éljünk vele. Egy kicsit erre is vonatkozott, igen, az a kérdés, hogy gyakorló jogászként hogyan használod, mert említettétek mind a ketten bizonyos összefüggésekben a versenyjogot, szóval akár ha a cash-mát is ide vesszük, akár az állami hirdetéseknek ezeket az elképesztően egyenlőtlen eloszlását, azt gondolnám naivan a szerény Európai Uniós jogi ismereteimet elővéve, hogy itt eleve vannak olyan létező versenyjogi szabályok, amelyekkel ez ütközik, és hogy segít ezen az, hogy akkor most van dedikáltan egy médiaszabadságról szóló jogszabály, ami hát részben megismétli, részben erre a területre vonatkozóan szabályozza ezeket az ügyeket, szóval ettől most holnap nem lesz kesma, vagy mit tudunk csinálni az állami hirdetéseknek a szabályozásával attól, hogy most van ez a jogszabály? Ami mindenképpen pozitív és plusz az, hogy az ENFA egy erős átláthatóságot azért megkövetel a tagállami szinten, hogy kik, milyen állami szervek mennyit és hogyan költenek állami pénzt hirdetésekre. Ennek most a árnyalataiban nem mennék bele, mert nyilván ezt is tudjuk kritizálni, hogy milyen problémákba ütközhet majd ez, de az mindenképpen egy fontos irány szerintem, hogy egy átláthatóságot megkövetel, az pedig egy teljesen más kérdés, hogy ettől jobb lesz-e a független médiumoknak, vagy azoknak a médiumoknak, akik semmilyen állami támogatást nem kapnak. Ez számomra is kérdőjel, és egy kíváncsiság, hogy lehet-e akár diszkrimináció alapon, plusz az ENFA, plusz versenyjogi szabállyal egy hazai bíróság elé menni, és azt mondani, hogy X független szerkesztőség, én az elmúlt 5 évben egyetlen forintnyi állami támogatást sem kaptam. Valahogy azt mondja a jogérzékem, hogy azért itt lenne mit keresni. Az kérdés, hogy akarja bármelyik független szerkesztőség ezt a pert elindítani. Azért a szerkesztőségek és az újságírók nem a pereskedésben érdekeltek, és nem is ez volt tehát nem ez a műfaj, amiben dolgoznak, hogy ők pereskedjenek, és tehát nem úgymond civil jogvédők, de ez a szabályozás azért kinyitja ezt a lehetőséget, hogy meggondolják az újságírók és a szerkesztőségek, hogy megpróbálnak-e proaktívan pereket indítani az ENFA-ra hivatkozva, akár az állami hirdetések, ez azért hangsúlyozom, hogy ez még kérdőjel, mert nyilván ezt majd körbe kell járni, és hogyha az ember leül és egy keresetet vagy egy beadványt ír, akkor sok minden kihullik a szekrényből, hogy mire kell gondolni, és hogy kell megírni, igen, és hogy ennek mi a távlati cél, tehát ez mindenképpen egy hosszú távú stratégiai folyamat, és nem ez fogja rövid távon nyilván meghozni az eredményt, és nem ettől fognak kapni állami pénzt
azok a szervezetek, akik igényt tartanának erre. Amit behoznék, és ami nem feltétlenül a jogi jog kikényszeríthetőség, hogy ne csak ebbe szoruljunk bele, hogy mennyire kikényszeríthető, mennyire nem, bár ez egy fontos szempont, hogy azért az ENFA létrehozott, vagy a végrehajthatóság, ennek a szabálynak a végrehajthatóságára és a monitorozására azért egy bizottságot is létrehoztak. Ez az a testület, amely minden tagállam részt vesz, és ez egy olyan testület, amely tulajdonképpen ennek a rendeletnek, vagy ennek a szabályozásnak az implementációját követi figyelemmel, és ez a board, ez a médiatanácsnak a képviselőit delegálja. Itt annyi garancia azért van, hogy itt 2/3 szavazati többsége van, a szavazati többséggel hoznak döntéseket, és azért ez egy igen, de ez nem egy bíróság, tehát hogy itt azt kell látni, hogy mi a szemlélete, és mi szerintem alapjában ez a normális, hogy minden tagállam együttműködését feltételezi az Európai Unió, és hogy mindenkinek az a célja, hogy egy új szabályozást vagy rendeletet a lehető legjobban átültessenek a hazai jogba, vagy alkalmazzanak. Itt nyilván majd iránymutatásokat fognak kiadni, és konkrét ügyekben szerintem állásfoglalásokat fognak megfogalmazni. Tehát van egy ilyen soft law része, amiben mozog ez a bizottság, vagy amilyen szinten követi majd a jog ennek a rendeletnek a végrehajtását. Akkor a jelentésben is szó van, tehát, amit mondtál, tehát, hogy ez nem egy bíróság. Igen, én ebben nem is hiszek. Őszintén szólva. Hát eddig is működött egy együttműködés a tagállami médiahatóságoknak, más néven, kicsit kevesebb, nem, jelentősen kevesebb kompetenciával, de azért azt kell látni, hogy, hát hogy mondjam, ők együtt kávéznak. Tehát az, amit az európai médiahatóságok képviselői tudnak Magyarországról, azt a médiatanács képviselőitől tudják. Tehát egyszerűen azért egy nagyon gyakori élménye szerintem sokunknak, hogy az Európai Unió szervei minket, akik kötözködnek, tart most már hát kvázi ilyen kiiktatandó problémának. Minket próbálnak így jégre tenni ilyen enfákkal és egyebekkel. Munkát csináltok nekik? Munkát csinálunk nekik, így van. Miközben ők egyébként nagyon jól elbeszélgetnek a Magyar Médiatanács delegátjaival, hát ezt tudnak angolul, nem teljesen bolond embereket küldenek oda. Én ebben nem hiszek, hogy az Európai Médiatestület az majd nagyon sok mindent fog csinálni. Az a baj, hogy igazából mindig az Európai Parlament a leghangosabb a magyar médiaszabadság és a demokrácia ügyeiben, akinek viszont hát igazából nincsenek döntési kompetenciái, alig van komolyan vehető ereje. Politikai nyomást tud gyakorolni, de ez nagyon limitált, ez ugye nem Magyarország, ahol az egyik közhatalmi szereplő meghatározza a teljes rendszernek a működését. A parlament az egyik játékos ebben a térben. Egy mondattal vagy kettővel hadd térjek még vissza, hogy mit mond az ENFA az állami hirdetésekről, mert a transzparencián kívül azért van benne egy nagyon érdekes elvárás, mégpedig az, hogy előzetesen közzé kell tenni, hogy az állami hirdetéseket milyen szempontok mentén fogják kiosztani, és ezek a szempontok, ezek átlátható és megkülönböztetésmentes szempontok kellene, hogy legyenek. Ugye az, amikor a Origo kap, a Telex nem kap, azt nagyon nehéz megmagyarázni egy ilyen diszkriminációmentes nézőpontból. Azt nem mondhatja senki, hogy a lojális média az majd kap, a nem lojális az meg nem kap, ez nem igazán felel meg egy objektív kritériumnak. Elkezdődők kapnak. Igen. Viszont itt a magyar rendszernek ez a bonyolult működése, amit mondtam, ez a kommunikációs hivatal, hogy itt pontosan hova kellene ezeket a kritériumokat betenni, szerintem ez egy nagyon nagy kérdés. Hát erre a Nemzeti Kommunikációs Hivatalra vonatkozó jogszabály, ez egy nagyon bonyolult, nagyon érthetetlen jogszabály, de mégiscsak ez a hivatal dönt arról, hogy melyek lesznek azok a média ügynökségek, akik az adott kampányban vagy egy hosszabb időtávon elosztják az állami hirdetéseket. Tehát tulajdonképpen a magyar állam mondhatja azt, hogyha az NKOH-nak, a kommunikációs hivatalnak mondjuk a közbeszerzési felhívásaiban ezek a szempontok benne vannak, hogy már pedig a nyertes média ügynökség így meg így köteles eljárni, akkor tulajdonképpen ő kipipálta ezt, és akkor nagyon nagy kérdés, hogy mit tesznek azok, akik kimaradnak. Igen, az ENFA alapján majd. Igen, de hogy akkor akik nem kaptak mégsem, miközben le volt írva, hogy diszkriminációmentes ilyen meg ilyen szempontok mentén kell elhelyezni,
akkor rájuk leszünk utalva, hogy ők elmennek-e bíróságra, és az sem világos, hogy mondjuk a civilek elmehetnek-e azzal, hogy de hát látjuk emberek, hogy ez az szabály nem valósul meg. Nagyon gyenge pontja a végrehajtás ennek a jogszabálynak. Tulajdonképpen a médiatanácsot arra kötelezi, hogy egy éves jelentést tegyen közzé az állami hirdetések elosztásáról. So what? Ezzel aztán majd hát idegesek leszünk tőle, tehát még idegesebbek leszünk. Nyilván egyikünk sem jó, csak most az jutott eszembe, hogy a jogállamisági jelentés, ami néhány éve létezik, mint hogyha egy ilyen státuszbővülésben lenne, tehát hogy most már arról van szó, hogy majd a következő költségvetési ciklusban már a jogállamisági jelentésre támaszkodva valamennyi uniós pénzre vonatkozóan figyelembe vennék ezeket a kritériumokat, tehát hogy ez kicsit hasonló, mint ahogy a NER beszokott tenni jogszabályokat, amiket aztán vagy használ, vagy nem, de azért mondod, hogy később használni tudja, hát lehet, hogy ez is tud olyan értelemben tovább fejlődni, hogy ha már itt van, akkor később erre hivatkozva, ehhez kapcsolódóan lehet esetleg kikényszerítéssel kapcsolatos valamiféle szankciórendszert is létrehozni, de most csak tippelgetek. Igen, talán ezzel kellett volna kezdeni, hogy mi hova jutunk ki mindig, amikor az ENFA-ról beszélünk meg uniós vagy nemzetközi európai emberi jogi normákról, hogy azért nagyon nehéz ebben a rendszerben gondolkodni. Azért mondom, hogy autoritár rendszer, mert az a rendszer, vagy az a kormány, amely nem hajtja 70-80%-át végre például az Európai Emberi Jogi Bíróság ítéleteinek, de számos olyan ügyen van, ahol az én ítélete, tehát amiben én jártam el, azokat sem. Az autoritár jellege jól megérve lehet, hogy nyugodtan. Tehát, hogy ez azért nagyon egy olyan polcra tesz minket, ahol csak abban a kalappal és szemüvegből tudjuk nézni, hogy na, de mi lesz akkor, hogyha nem hajtja végre, és rossz hiszeműen fog hozzáállni. Tehát, hogy ez egy nagyon-nagyon rossz pozíció, és ebbe vagyunk, ebben nagyon nehéz mozogni, és nagyon nehéz átvinni ezt, hogy nem jó csak pereskedéssel kikényszeríteni, mert még aztnak is látjuk a végét, hogy még az uniós. Eddig én tényleg azt gondoltam, hogy értem, hogy a strasbourgi bíróságok végrehajtásait, egy ítéleteit nem hajtják végre, és ennek a kikényszerítő mechanizmusa sokkal lassabb, sokkal komplikáltabb az Európa Tanács rendszerében, mint az EU-s rendszerben, mert ott vannak szankciók, az fekete-fehér pénzről szól, de hogy most azzal szembesülünk, hogy azért az EU-s ítéleteknek a végrehajtása sem annyira egyértelmű a magyar kormány számára, szóval, hogy ezt csak azért tettem zárójelbe, hogy azért nagyon nehéz, és mindig ide jutunk vissza, hogyha nincs végrehajtható és szankció része ezeknek a rendeleteknek, akkor mi mindig kitárjuk a kezünket, hát na jó, hát úgyis az lesz, hogy akkor ezt ki fogják használni, vagy visszaélnek ezzel. Szóval, hogy ezt most zárójelbe tettem, mert az nem azt jelenti, hogy nem érdemes nyilván minden utat végigjárni, és minden olyan szabályt, ami ad kinyit valami kaput, egyszerűen oda be kell menni, nincs más. Tehát egy ilyen autoritár rendszerben így kell működnünk, hogy bemegyünk azokon a kapukon, azokon a lehetőségeken, amiket kinyitottak számunkra, zárjába zárva ez a része. Igen. Ezért mindenképpen lehetőségeket is nyit. Tehát azt gondolom, hogy lehetett volna egy jobb minőségű szöveget alkotni, eljárási szabályokkal, világosabb elvárásokkal, tehát hogy ha már rendelet, amit ugye egy az egyben kéne alkalmazni minden egyes tagállamban, akkor muszáj lett volna olyan aprólékosan végig gondolni ezeket a szabályokat, hogy majd a magyar bíróság vagy a litván bíróság mit fog ezzel kezdeni, kihez, mikor, milyen határidőben kell fordulni. Tehát ez inkább mégiscsak egy ilyen irányelvszerű jogszabály, amire nagyon sok mozgástér hárul akkor innentől kezdve a tagállamokra. Tehát ez egy a bíróságokra, mert a bíróságnak kell értelmezni az, ami hiányzik, bocsánat, a szabályozásból. Tehát, hogyha egy jogi eljárást indítunk, akkor a bírónak kell értelmezni, hogy mit jelent az ENFA-nak az a rendelet, amire én hivatkozok. Nyilván nekem is indokolnom kell, hogy miért hivatkozom arra. De ahogy látjuk most a már meglévő egy konkrét ügyben, a bíró előzetes döntéshozatali kérdést küldött a luxemburgi bírósághoz. Ez az a spáros ügy, ami elhíresült. Azért híresült el, ugye, mert Orbán Viktor miniszterelnök először indított sajtópereket a független médiaorganumokkal szemben, és a konkrét ügy pedig az volt, hogy átvettek külföldi tartalmat, amire azt mondta a miniszterelnök, hogy azok valótlanok, hogy meg akarta venni a Spár üzletlánc Magyarország érdekeltségét, vagy sem.
Tehát, hogy és hogy ezt igazából, az üzleti szereplők hogy megzsarolták, hát, hogy ez így próbálták ugye a kormányhoz közeli cégekhez áttenni, vagy őket vételi helyzetbe hozni, és ugye ezt a zsarolást pereli, ezt a zsarolással igen, de állítást. ezt a Spár tulajdonosa mondta, igen, tehát ez egy elég releváns szereplő, hogy kimondta ezt a mondatot. Ez egy külföldi német labba jött le, és itt az a fő kérdés, jogi kérdés, hogy ezért a tartalomért, hogyha átveszi a magyar sajtó, lehet-e egy teljes objektív felelősséget vállalni, lehet-e szemlézni, érje bármilyen szankció azokat a termékeket, akik ezt átveszik, és a Kúria, a Magyar Bíróság arra jutott, hogy egy objektív felelősséggel tartozik, tehát bizonyítani kell a valóságát és annak a közlésnek, amit átvett, ami nonsens, tehát tudjuk, hogy nonsens. Hát, tehát logika alapján, ha mondjuk, nem tudom, valamelyik kormány oldali média felület közé teszi nem tudom, Putyin elnök állításait arról, hogy ő miért támadta meg Ukrajnát, amiről mi azt gondoljuk, hogy jelentős mértékben, mondjuk 100%-os mértékben hazugság, akkor tulajdonképpen kötelezni lehetne ezt a kormányoldali sajtóterméket, hogy ő ellenőrizze Putyin elnök állításait, ez nem volna haszontalan egyébként, és hogyha után közli, akkor mehetne a sajtóper. Igen, de itt de hát szelektíven alkalmazzák ezt a szabályt, és ezt a médiumot nem pereli be senki. Hát ez most kinyitja azt, hogy kiperelhet, tehát sajtópert mindig egy érintett személy perelhet, tehát dezinformáció leküzdésére vagy megtámadására egy sajtóper nem alkalmas, mert ott egy konkrét közlést, konkrét személyre vonatkozó közlés miatt lehet pert indítani. De amit mondani szeretnék az az, hogy visszatérjünk az ENFA-nak erre a részére, hogy azért elég progresszív és nyitottan nyúlt hozzá a törvényszéki bíró, aki megkérdezte, azzal a kérdéssel fordult a luxemburgi bírósághoz, hogy a híresztelés szabályait külföldi tartalomra milyen szabályok vonatkoznak a híresztelésre. Erre vonatkozik az ENFA-nak a szerkesztői szabadság, a média pluralizmus rendelkezés, ez azt hiszem a 3-as cikkere. Hát ez egy nagyon általános, ez egy nagyon általános igazából tartalom nélküli szabály, de tök érdekes pillanatban került el. Ez egy izgalmas kérdés. Nem biztos, hogy ez lett volna az első, amire azt mondom, hogy ezt a kérdést kellene kivinni a magyar média probléma kapcsán a luxemburgi bírósághoz, de én mindenképpen izgatottan és figyelemmel kísérem ezt, hogy mi lesz ennek a sorsa, mert azért ez nagyon mutatja, hogy egyrészt az alkalmazhatóságát, a gyorsaságát, a luxemburgi bíróságnak, az EU bíróságnak a hozzáállását azért egy olyan témába kell dönteni, ami nem az ő területük, tehát ez egy abszolút egy strasbourgi emberi jogi kérdés, hogy kifelel a más tartalmáért, ez egy másik irány. Minden esetre azt szeretném ezzel mondani, hogy ez egy fontos rész, hogy látjuk, hogy az alkalmazás, tehát hogy működik az alkalmazás, a tesztelése ennek a rendszernek már egy bírón keresztül. Meg amit mondasz, az jár a fejemben, hogy azért ez mutatja, hogy ez nem egy ilyen légüres térben van, ez az Európai Média Szabadság törvény sem, hiszen ez szervesen összefügg azzal, hogy mennyire függetlenek a bíróságok, tehát mondjuk azok a uniós pénzekkel kapcsolatos jogállamisági feltételek, amelyeknek egy rendkívül lényeges része az igazságszolgáltatási reform, amit állítólag a magyar kormány végrehajtott. Szóval, hogy ez mennyire teszi lehetővé azt, hogy a bírók valóban élni tudjanak azokkal a jogaikkal, amelyek az ítélkezési autonómiájukhoz hozzátartoznak. Hát azért vannak autonóm bírók. Mondjuk ez, hogy mondjam, jó lenne, hogyha ez egy 100%-os találati arány lenne. De hát nyilván nem az. Tehát, okay. Hát erre próbáltam utalni, igen. Bocs, csak hogy ebben a konkrét ügyben az történt, hogy azért lehetett európai szintre vinni a dolgot, mert valami eljárási hiba miatt a Kúria nem tudta lezárni ezt az egyik, nem tudom melyik médium elleni helyreigazítást, mert a Kúria az összeset Orbán Viktor javára döntötte el, és egy eljárási hiba miatt került vissza a sok szintre. Így van, tehát egyébként szerintem sok autonóm bíró van a magyar igazságszolgáltatási rendszerben, közülük nagyon kevés a Kúriánál. Oké. Az általad felvetett területek közül akkor beszéljünk még a hátralévőkről. Egyrészt ugye visszafelé haladva, ha már ebben a helyzetben hoztam magam, a közszolgálati média kérdése került föl. Kicsit azt hiszem, hogy ilyen lemondóan beszélünk már szinte erről, vagy nem tudom, hogy mi a pontos hozzáállás. Igazából nekem az a benyomásom, hogy mondjuk ez a jogszabály, ez talán
leginkább arra ad valamiféle útmutatót, hogyha majd egyszer lehetőség lesz ismét közszolgálati médiát működtetni ebben az országban, akkor az milyen szervezeti rendszerben tudjon egyáltalán újra alakulni, hogy azt a fajta szerkesztőségi függetlenséget, amit elvárunk tőle, biztosítani lehessen, mert nem tudom, hogy a mostanival, ugye, ha a Kesmát ez nem csinálja vissza, akkor feltételezem, hogy a mostani közszolgálati média szabályozás sem csinálja vissza, de mondjuk ezt egy kis tekintsük a kérdés részének. Ez nem ennyire egyértelmű, mert hogy itt egy nagyon világos ütközés van. Tehát a magyar jogszabály az nem felel meg az ENFA-nak. A magyar jogszabályban nincs pályáztatása se az MTV-je, se a Duna Média szolgáltató vezérigazgatóinak. Itt megint hiányzik néhány szabály. Aha. Tehát hiányzik a teljes pályáztatási eljárásnak a szabálya, tehát ezt ugye Magyarország maga fogja meghatározni, meg ezt egyszer már leírtam, hogy hát tulajdonképpen azt sem zárja ki semmi, hogy a mostani, mondjuk Pap Dániel, mint a legtöbb gyakorlattal rendelkező MTV vezérigazgató abszolút egyetlen esélyesként induljon egy pályázaton, hogyha abban mondjuk a tapasztalat az egy kiemelt szempontként szerepel. Ez is médiánál eltöltött 10 év. Igen, ez is kicsit olyan, mint hogy ne legyenek egyszereplős közbeszerzési pályázatok, és akkor produkálunk még egyet. Még egyet, így leválik magunkról. Ebből nem feltétlenül lesz valódi verseny. Ebből nem feltétlenül lesz semmi se. És nem tudjuk, hogy egyébként, ha most egy olyan helyzet van, amiben a kinevezett vezetők nem ilyen módon kerültek pozícióba, akkor ez vajon azonnal megváltoztatandó-e, vagy meg kell várni, amíg nekik lejár a mandátumuk. Hát ezekről megfeledkezett az ENFA. Mert hogy egyébként ez olyan egyszerű, hogy hát egy közmédia vezetőt azt pályázat útján neveznek ki, ez Magyarországon is így volt, a sokat szilott 96-os médiatörvény az ő teljesen kusza kuratóriumi rendszerével, de az nem fordulhatott elő, hogy a akkori OFTT elnök azt mondta, hogy te leszel a közmédia vezetője. Tehát egyszerűen ezeket a helyzeteket nyugat-európai kollégák nem hiszik el. És ha elmondod, megmutatod a törvényszöveget, akkor se hiszi el, hogy ez lehetséges. Úgyhogy erre tényleg nincsenek felkészülve, miközben azért hát tényleg volt egy Kaczynszki, meg van egy Ficó, meg ki tudja még mi minden lesz, azért az egész... 15 év telt el. Igen. És hát nem lehet azt mondani, hogy ez egy ilyen szigetszerű probléma, mert a populizmusnak a terjedése az minden egyes választásnál, minden európai országban rágjuk a körmünket. Hát azért erre lehet most már készülni, hogy ezek jönnek, és látták, hogy lehet a médiát saját képükre formálni. Úgyhogy tehát egyfelől teljesen egyértelműen itt valaminek a magyar médiatörvénnyel kell történnie, az már korán sem egyértelmű, hogy ez gyakorlatilag meg fogja változtatni a mostani vezetési struktúrát, vagy a mostani vezetők személyét pláne. Úgyhogy ez egy hát hoztunk is, meg nem is. Az egész kicsit ilyen. De van egy másik érdekes, amikor az ember először elolvassa ezt a jogszabályt, akkor így a szemével át is ugorja jogászként is ezeket a nagyon általános ilyen generálklauzulákat, amiket általában hát így beleírnak egy jogszabályba, hogy összekössék a két paragrafust. De most lehet, hogy ezeknek sokkal több jelentősége lesz éppen egy magyar szempontból. Ezt láttuk abban a bírói döntésben, hogy egy ilyen nagyon általános szabály alapján elmennek az Európai Unió Bíróságához. Én először azt gondoltam, hogy annak a leírása egy európai jogszabályban, hogy a közszolgálati médiának a tájékoztatása az legyen pártatlan, és törekedjen a sokszínűségre, az egy ilyen, hát lózunk. Az alapja. Igen. De hogy ezzel így jogilag nem lehet mit kezdeni. És ugye az a helyzet, hogy persze a magyar médiatörvény is ezt így előírja, meg van is egy eljárás arra, hogy hogyan kell a kiegyensúlyozatlan tájékoztatással szemben fellépni. Hát aki ilyet már adott be, az pontosan tudja, hogy a médiatörvény mindig mindent kitalál annak érdekében, hogy soha mondjuk a közszolgálati média esetében ne kelljen kimondani, hogy kiegyensúlyozatlan volt. Lehet, hogy itt majd lesz egy bátor jogász, aki azt mondja, hogy de hát az ENFA-ban ez egy közvetlenül alkalmazandó szabály, akkor hagyjuk a médiatörvénynek ezt a bonyolult, a médiatanácsnál végződő eljárását, nézzük meg, hogy a magyar bíróság van-e olyan bátor, és azt mondja, hogy akkor az ENFA alapján ítélem meg a közszolgálati média pártatlanságát. Tehát valóban van egy csomó új lehetőség, kell hozzá kurázsi a piaci szereplők részéről, a bírók részéről, meg a civilek részéről, legyen, aki ezt mindig hangsúlyozott, legyen, aki ezeket teszteli. Úgyhogy még akár egyébként a következő választási kampányban lehet is érdemi jelentősége ennek az általánosnak tűnő rendelkezésnek. Itt kapcsolódnék az általánosnak tűnő, vagy az általános rendelkezésekhez. Igen, ez a bíró is egy olyan részéhez nyúlt a rendeletnek, amire én sem gondoltam volna. Tehát, hogy
egy új szem, egy új aktor más szempontot hoz be, mint amiben mi pörgünk valószínűleg. Viszont amit én behoznék az, és amit mindenképpen izgalmasnak és szerintem megfontolandónak tartok magunk számára, és a független szerkesztőségek számára, hogy azt a szürke zónás problémát is vigyük be az ENFA rendelkezése alá, amiről sokat beszélünk, de igazából nem lehet vele mit csinálni, ez pedig az, hogy a független szerkesztőségek és újságírók munkája mennyire van akadályoztatva. Ez egy ilyen nagyon megfoghatatlan dolog, de mindenki tudja itthon, hogy miről beszélünk, hogy kitiltják őket, nem hívják meg, ha információért fordulnak az állami szervekhez, nem kapnak, a parlamentből kitiltják őket, a menekültáborokból kitiltják őket, tehát van egy nagy struktúrája már ennek, hogy hogyan korlátozzák a független szerkesztőségeknek a munkáját, és amikor én elolvastam, és én ezt azért tartom fontosnak, mert mivel napi szinten dolgozok a újságírókkal, látom, hogy egyszerűen azon vagyunk, hogy pereket kell indítani az információért, ami ugye nonsens, tehát teljesen nonsens, hogy infószakpereket indítsunk azért, hogy megtudjuk, hogy ivóvízkutakat telepítenek az X kerületben, tehát nevetséges. Szóval, hogy szerintem fontos, hogy olyan témákat is be tudjunk hozni, és én például találtam azért az ENFA-nak egy-két ilyen rendelkezését, amire szerintem majd lehet hivatkozni. Lehet, hogy ez nem lesz hatékony, vagy nem lesz eredményes, de az biztos, hogy ez az a téma, amit mindenképpen be kell vinni, hogy van olyan általános rendelkezése az ENFA-nak, ami tiltja az állami olyan adminisztrációs közigazgatási hatalmi eszközöknek vagy korlátozásoknak a alkalmazását, ami korlátozza a független médiumoknak a működését. Tehát azért ez egy nagyon általános, generális elv, de szerintem pont ez lesz majd, amiben érdemes tesztelni, mert tudjuk mondani, hogy melyek azok a minisztériumok, akik bizonyos szerkesztőségeket soha nem engednek be, nem hívnak meg, nem kerülnek fel a listára. Szóval, hogy ezek a klasszikus stratégiai perek, amit szerintem egyébként érdemes vinni, és érdemes tesztelni is ezt a rendelkezést. Jó, ez mindenképpen jó hír, hogy a jogállam az akkor is létezik a szellemiben, amikor éppen nem hagyják működni, tehát akik ebben gondolkodnak, mindig fognak találni lehetőségeket, hogy mégis miként lehetne érvényre juttatni. Az autoriter rendszernek így van. Minél radikálisabb, annál kreatívabb a másik fél. Pontosan erről van szó. És még egy területet említettél, amikor a jelentés kulcs témáit említetted, és talán ez hát mindegyik nagyon érdekes, de itt aztán pláne nagyon különös dolgok zajlanak. Ez a forrásvédelem, az újságírók információforrásainak a védelme, illetve a bizalmas kommunikációnak a védelme, és ezzel kapcsolatosan a jelentés elég kritikus, azt hiszem az ENFA előírásait illetően, mert nem látszólag, nyilván az a szándék, hogy a forrásvédelmet segítse ez a jogszabály, de közben meg szinte ad egy ilyen kézikönyvet mondjuk az autoriter rendszereknek, csak a hazaira vonatkoztassuk ezt, hogy hogyan tudja ezt kikerülni. És éppen azért, mert ez nem csak Magyarország számára érzékeny téma. Tehát így lehetett hallani, hogy a francia kormány egyáltalán nem akart ilyen rendelkezést az ENFA-ba. A nemzetbiztonság az, hát egyébként tényleg... Ezt más típusú polgárok nevelnek fel. Igen, ez tényleg nagyon kreatívan kell értelmezni az Európai Unió alapító szerződéseit ahhoz, hogy ez belekerüljön, de ne adjunk tippeket senkinek. Ami a forrásvédelmet illeti, ott a szabályozás, meg az a minimális gyakorlat, ami egyébként így bírósági gyakorlatként van, az alapvetően rendben van. Szerintem az nem kell, hogy változzon az ENFA miatt, ott nem ír elő olyan kötelezettséget, amit a magyar szabályozás ne teljesítene. Ez még 2011-ben még egy másik alkotmánybíróságnak a döntése eredményeként született, meg a mostani jogszabályi környezet, az tulajdonképpen jogi szinten megfelelő garanciákat ad a forrásvédelemre. A magyar újságírók azért alapvetően nem jogi problémaként szembesülnek a forrásvédelemmel, hanem úgy, hogy hát ki az, aki egyáltalán bármilyen rendszerben megbízik, és egyáltalán hajlandó szóba állni újságíróval, hiába van leírva, hogy majd a büntető eljárás során ilyen meg ilyen védelmed lesz. Nem a büntető eljárástól félnek a legjobban, hanem az, hogy mi történik egyáltalán másnap, hogyha bemennek a munkahelyükre. Tehát azért ez egy sajnos nálunk nem jogi problémaként megjelenő kérdés. Ahol egyértelműen változtatni kell a magyar szabályokon, az a kommunikáció bizalmassága, a lehallgatás. Tehát az
teszteltük, hogy a magyar jogrendszerben, ugye hát Pintér Sándor maga mondta, hogy mindenkit lehet jogszerűen hallgatni, ez most már azért így nem lesz. Igen, ez nem igaz. Az ENFA megmondja, hogy milyen bűncselekmények kapcsán lehet lehallgatni újságírókat, és megmondja, hogy ezt csak bírósági ítélet vagy döntés alapján lehet megtenni, és sajnos hagy egy kiskaput, ezen látszik az, hogy ez nem a magyar kormánynak volt csak a szívügye, a magyar kormány ebben nyilván semmilyen módon nem tudott beleszólni. Azt mondja, hogy vagy bíróság, vagy egy független testület. Hát ugye Magyarországon független testületet már láttunk ezret, ami valahogy végén mégiscsak úgy döntött, ahogy a Fidesznek éppen kedves volt. Tehát megengedi azt, hogy ne bírósági döntés szülessen, azért a bíróság még a magyar viszonyok között is messze a legnagyobb garancia bármilyen jogállamisági kérdésben, de ha van egy testület, amelyiknek az a dolga, hogy újságírói lehallgatásokat engedélyezzen, oda már azokat az embereket lehet beültetni, akik ilyen meg olyan megfontolásokból végül is mindig tudják, hogy mi a helyes döntés. Ez egy tehát megint lehetőség, de nem biztos, hogy a gyakorlatban változást fog hozni. Az nagyon érdekes, hogy a magyar kormány szerint neki ezzel nincs tennivalója, ez nem igaz. Hát annyira nem igaz, hogy konkrétan 3 strasbourgi ügy marasztalta már el, vagy ügy kapcsán marasztalta el az Emberi Jogi Bíróság Magyarországot, mert a megfigyelések nem felelnek meg azoknak a sztendereknek, amit az Európai Strasbourgi Emberi Jogi Bíróság számtalan ügyben elvár a tagállamoktól. Tehát nyilván az Európai Emberi Jogi Bíróság nem hoz olyan döntést, amiben kötelezi, hogy jogszabályt módosítson vagy változtasson egy adott tagállam, hanem megállapítja a jogszabály, vagy a egyezmény sértést konkrét ügyek kapcsán, és hát ebből már van 3 is a bíróság előtt, amit a magyar tagállam, vagy Magyarország nem hajtott végre, tehát ide nem kell ENFA ahhoz, hogy lássuk azt a tükröt, hogy ez a szabályozás, ami Magyarországon van, az nem átlátható, nincs garancia a független, pártatlan hatósági vagy bírósági döntésnek és felügyeletnek, valamint az utólagos tájékoztatásnak is, mert itt azért az is fontos, hogy ha valakit megfigyelnek, mert azért ennek a lehet legitim alapja és célja, akkor kapjon utólagos tájékoztatást arról, hogy őt megfigyelték, és lehessen jogorvoslati lehetőség a kezében, hogy ezt megtámadja, ennek a alapját, vagy a legitimitását. Szóval igen, ez nem csak egy hazai szakmai vita, hogyha szakmai kitekintünk, hogy mi zajlik Európában, média szakmai diskurzusokban, azért ez a forrásvédelmi rész egy erősen vitatott és kritikus rendelkezése a rendelkezésnek. A forrásvédelem az például vonatkozik olyan újságírókra is, akik nem hagyományos szerkesztőségi keretek között végzik a munkájukat, hanem egy YouTube csatornájuk van, egy Substack oldaluk van, egy hírlevelet jutatnak el az előfizetőikhez, ők mennyire számítanak például tekintetben hagyományos médiának, hiszen ők is hozzájuthatnak, az ő munkájuk is lehet az, hogy információkat szereznek, és annak alapján egy oknyomozó projektet visznek végig. Nem újságíró definiál az ENFA, hanem azt mondja, hogy médiaszolgáltatás, ami akkor abba beleférhet. Amiben beleférhet nagyon sok minden, és hát ez egy nagyon ingoványos terület. Hát minden nap egy Substack, hát erről még egy éve biztos nem beszéltünk volna, hogy valakinek van egy Substack csatornája. Azt mondja, hogy egyrészt ezek valamiféle üzleti-gazdasági tevékenységként kell, hogy működjenek. Jobbá vagyunk. Hát meg az Európai Unió azért alapvetően mégiscsak az üzleti szempontú, vagy üzleti alapon működő tevékenységek fölött rendelkezik szabályozási lehetőséggel, és hogy valamiféle szerkesztői kontrollnak kell megvalósulnia a szolgáltatásban, ami azt jelenti, hogy valaki előzetesen dönt arról, hogy milyen tartalom kerülhet fel arra a csatornára, legyen az televízió, vagy YouTube, vagy bármi. Ha nincs ilyen előzetes döntés, hanem csak mondjuk utólag le lehet szedetni a Google-lal a YouTube csatornáról egy videót, akkor az nem médiaszolgáltatás vagy sajtótermék. Valaki biztos dönt arról, hogy mi kell oda a másik. Te most magánszemélyként a YouTube-ra vagy bárhova feltöltesz egy videót, akkor arról senki nem döntött, hogy te azt feltöltöd. Ha neked van értettem, hogy én döntöttem. Én vagyok a szerkesztő és a médiaszolgáltató is. Igen, ha van egy dedikált YouTube csatornád, akkor te már egyébként vagy tekinthető olyan szerkesztőnek, aki ezt a döntést meghozza. Szóval itt
bajban lesz a jog, biztos, hogy nagyon sok ilyen kérdés, az megint csak nem Magyarország szempontjából lesz kizárólag érdekes, de hát azért Magyarország egyébként abszolút élen jár kreativitásban. Pontosan. Partizán az nem olyasmi, amit nagyon sok helyen meg tudnak ismételni, vagy meg akarnának ismételni, meg ez a rengeteg felfutó podcast és kis szerkesztőség, akik mindenféle tartalmakat előállítanak. Tehát itt nagyon sokan, akik nem gondolják, hogy egyébként rájuk ez vonatkozik, szembesülhetnek vele, hogy vonatkozni fog ez rájuk is. Ez inkább pozitív, azt gondolom, mármint a védelem, a jogi védelem részében. Alapvetően nagy bajuk nem, tehát a nagy terheket ez nem fog róni senkire. Mi a helyzet azzal, ami most nincs éppen, ez az ellehetetlenítési törvény, amiről nyilván nem tudjuk megjósolni, hogyha visszatér, akkor milyen formában tér vissza, de hogy ez a finanszírozási lábat, a megmaradtakat rúgta volna ki egyebek mellett nagyjából mindenki alól, beleértve civil szervezeteket, beleértve médiaszolgáltatókat, meg akit még ért nagyjából egészében. Azért ugye ez az ENFA egy csomó mindent legalábbis szóba hoz, fogalmazzunk így, ami a finanszírozást, ami a szerkesztőségek függetlenségét érinti, ami a forrásvédelmet érinti. Az ellehetetlenítési törvény valójában nagyjából egészében mindegyikre vonatkozik. Egy ilyen európai jogszabálynak a léte az legalábbis mondjuk lassíthat egy ilyen ellehetetlenítési törvényt, vagy egy újabb hivatkozás jelenthet vele szemben, hogyha megint megpróbálkoznak vele? Egy újabb hivatkozás, mert azért az ellehetetlenítési törvény abban a formában, amiben láttuk, vagy annak egy része hatályba lép, azért az nem csak az ENFA-nak a bizonyos rendelkezéseibe ütközik, hanem több más EU-s olyan rendelkezésbe, szabályba. Nehéz olyan találni, hogy benne ütközik bele. Szóval ez inkább egy plusz. Nyilván lehetne találni az ENFA egyik általános rendelkezésében, hogy mi az a korlátozás, mi az a korlátozó állami intézkedés, döntés, ami hátrányos helyzetbe hozza a független szerkesztőségeket, vagy a szerkesztői szabadságukat korlátozza, azért ez erősen az. Szóval szerintem nyilván fel lehet hívni majd az ENFA-t is erre, de azért itt egy nagyobb tárház van, ami beütközik majd. Az a leendő szabályozás, amiről még csak hallunk, és már ez a chilling effekt azért, mert már itt van egy fél éve rajtunk, mert nettó sok órát töltöttem csak én magam is ennek a vizsgálatával, a megelőzési lehetőségekkel, stratégiákkal, tehát az biztos, hogy ez a folyamat, és most az elmúlt 10x évről beszélek, egy olyan helyzetbe hozta a független szerkesztőségeket, ami egy nagyon kemény terepen való megélhetési stratégiát arra kényszerítette őket, hogy megélhetési stratégiájuk legyen, és ez létezzen is, tehát hogy ez egy abszolút pozitív része ennek a nagyon elnyomó autoritár rendszernek, hogy tulajdonképpen olyan kreatív és olyan újszerű finanszírozási lábakat is kialakítottak a független szerkesztőségek, és megélnek nyilván nagyon-nagyon nehezen ebben a környezetben, amit nem is gondoltunk volna korábban. Tehát nem jutott volna eszembe, hogy egy Partizán egy közszolgálatiságú csatorna létre tud jönni. Tehát, hogy szerintem sok minden változik ebből a szempontból is. Ahogy mondtam, hogy minél előbb erősebb egy elnyomó rendszer, annál inkább kezd kreativitás megnyilvánulni, szerintem. Nyilván nem ez a útja a kreativitás támogatásának, de nem tudok nem úgy tekinteni erre, hogy azért működnek. Jó, ez kétségtelen. Tehát nagyjából így élünk túl mindannyian. Ennek a jogszabálynak van bármi köze ahhoz, hogy a böngésző oldalak, megosztó oldalak mit tekintenek ezentúl politikai hirdetésnek, illetve hogy azokat nem fogadják be, vagy ez egy teljesen más jogi szabályozásra tartozik? Az elmúlt időszakban nagyon aktív volt az EU. A média működését. Igen, abszolút. És hát most mondjuk a médiajog órát tartom, akkor most már az a probléma, hogy akkora joganyag áll rendelkezésre, főleg európai szinten, ami egyébként nehezen is, hogy mondjam, tananyagosítható. És többek között van egy külön rendelet, megint csak közvetlenül alkalmazandó európai jogszabály a politikai hirdetésekkel kapcsolatban, és hát azt látjuk, hogy a legnagyobb platformok, először a Google, aztán most néhány nappal ezelőtt a Facebook, tehát az Alphabet meg a Meta is bejelentette, hogy akkor ők Európában a továbbiakban nem fognak közzétenni
politikai reklámokat, mert annyira szigorú az elvárás rendszere ennek a rendeletnek, hogy ők ennek nem kívánnak megfelelni, túl kockázatos. Ez nekünk biztosan megspórol, hát ugye az európai parlamenti választások során a Fidesz és csatolt részei 4 milliárd forintot költöttek el ezeken a platformokon, amit tudható. Én ezt nem várom, hogy ez nem lesz. Ettől még ugye eközben a magyar szabályozás meg éppen abba az irányba mozdult el, hogy már nincsenek is kampányköltési korlátok, tehát azért ne legyenek illúzióink, bőven fogunk kapni mindenféle hirdetéseket minden felületen, de ezeken nem fogunk kapni. Úgyhogy ez is egy olyan terület azért az Európai Unió részéről, amiről én nem gondoltam volna még 3 évese, hogy van annyi bátorság és politikai elszántság bennük, hogy beleavatkozzanak. Mert oké, persze, hát itt pénzek áramlanak, ez egy hirdetési forma, de mégiscsak a politikai kommunikáció része. Ettől az Európai Unió kifejezetten óckodott eddig. Most megtette ezt is. Nem tudjuk még ezért ezt felmérni, hogy ez a rendelet a következő évben majd milyen hatással lesz a magyar kampányra, de figyelembe kell venni. Tehát akármit is mond most már a magyar választási eljárási törvény, van még egy jogszabály, ami a kampányokat elég szigorúan szabályozza. De akkor ez arra is például jól értem, hogy nem csak a kreativitásunkban bízhatunk, hanem ezek szerint ezek a sokszor lesajnált uniós jogszabályok ki tudnak váltani effektív eredményeket. Jó, hát ez egy jogászájából megnyugtató. Mi az, ami még történni fog, vagy ez után történni fog az ENFA kapcsán? A jelentés is tartalmazza, hogy születnek majd újabb jelentések, ráadásul számomra meghökkentő sűrűséggel a következő, talán ilyen 3-4 hónapos gyakorisággal, és lesz olyan, ami éppen valamikor a választási kampány időszakában keletkezik majd, és lesz olyan, ami közvetlenül utána. Mi az, amit ezt követően vizsgálni kell, nyilván azt, hogy a jogszabályokhoz alkalmazkodik a magyar joganyag, de hogy például ezt a sűrűséget mi az, ami indokolja, tehát hogy ilyen gyors cselekvésre kell számítani, vagy mi volt az elgondolása azoknak, akik kitalálták, hogy ilyen sűrűséggel kell. Tehát, hogy ez nem egy uniós elvárás, nem. Hogy ilyen sűrűséggel kell monitorozni. Nem, tehát az unió az civil szervezetekkel szemben semmilyen elvárást nem fogalmaz meg, az unió éppen az lesz, akinek mi próbálunk adni impulzust. Tehát, hogy azért itt egy folyamatos kommunikációra van szükség az Európai Bizottság felé is, mert tehát egyrészt tényleg azért a Magyarország iránti érdeklődés az nem egy állandó magas szinten mozog, másrészt nem elvárható, hogy ők napra készen értsék a magyar helyzetet. Tehát ezeknek a jelentéseknek az mindenképpen funkciója, hogy európai szinten legyen egy kép arról, hogy mi történik az ENFA hatására, vagy mi nem történik, és én nagyon bízom benne, hogy viszont majd mi is kapunk impulzust más Európai Uniós országokból, ahol esetleg elkezdik a bíróságok alkalmazni ezeket a rendelkezéseket, és az mégiscsak ez az Európai Média Board is elkezd majd valamit csinálni, ha már létrehozták, akkor muszáj dokumentumokat gyártania, tehát hogy lesz olyan input, amit fel fogunk tudni dolgozni, és az nekünk meg segít abban, hogy mi is, ahogy mondtad, olyan szemmel is lássuk, ami valaki másnak a szeme, mert a saját gondolatunkba azért mindig bele vagyunk merevedve. És ezt nekünk kell megérni nyilván, civileknek. Megélni, vagy megírni? Megírni. Hogy mi az, ami megvalósult, és nyilván a bizottság, hogyha egy jogszabályt megvizsgál, hogy ez a tagállamok hogy ültették át, és hogyan alkalmazzák, azért minimum 1-2 év. Mert addig muszáj időt és teret adni, hogy minden tagállam ezt átültesse, alkalmazza megfelelően, és szerintem ez pont a civil szervezeteknek, a jogászoknak a feladata, hogy ezt ellenőrizze, és az ellenőrizést eredményét leírja és mutassa. Tehát nagyjából ez a Rule of Law Report jelentésekhez hasonlóan követnünk kell, kérdeznünk kell, közérdekű adatot kell benyújtani, szerintem nagyon sokat azért ezeknek a megvalósítása kapcsán. Mindenesetre, ha bár ez egy európai jogszabály, és itt 27 tagállamnak az együttműködése volt szükséges, ha valaki írt ehhez egy dramaturgiát, akkor valószínűleg nem találhatott volna jobb időpontot a magyar választási kampány burjánzásánál, és az esetleges, vagy bekövetkező, vagy nem politikai változásnak az időszakához képest, hogy
éppen ekkor születik egy olyan jogszabály, ami a médiaszabadságot igyekszik uniós szinten számon kérni. Bódrogi Beának és Pajár Gábornak köszönöm a beszélgetést, nagyon érdekes volt, szerintem sokat hozzátettetek ennek a száraz szövegnek a megértéséhez. Tényleg nagyon köszönöm. És köszönöm a nézőknek is, hogy velünk tartottak, tegyék ezt legközelebb is. Köszönjük a figyelmet.